A lányoknak is vannak nagy útjaik, vannak körútjaik, sugárútjaik, vannak mellékútjaik, amikben kevésbé fontosak járják meg saját útjaikat. Van, hogy táncolva járnak, vagy repülnek, az út felett van, hogy négy kézláb utolsó lélegzetet vesznek. Még egy lépés, aztán soha tovább. Mezitláb vannak, sárban taposnak a körmeik alá, de gyűlik a kosz, égig fog érni reggelre a gaz, a bogáncsa cipő fűzőt beragad. Nézd meg a tükörben, hogy nézel ki lányom, sikálhatod le a tegnapi kosz, a körmöd alól, a csúnya éjszakát a körmöd alól. Én olyan út akarok lenni neked, hogy keresztül viszlek majd Árkóhegyen, a végére, ha elérünk, újra úgy nevetsz, mint egy egészen apró, gondtalan, szaladó kisgyerek. Köves, szép régi utak, vannak aszfaltos, kátyús kopott utak, hogy már zsibbad a lábad, a bukád karcos és a cipőd már száz helyen lyukas, és így